Hát eljött ez a nap, igazából a közbenjárásomnak köszönhető, illetve hát azoknak az embereknek, akik valóban tudtak is segíteni, mert én csak segítséget kértem. Ma reggel 13. kerületből már hívtak, hogy ők már tegnap zöld utat adtak a történetnek, és a Menhelyről is hívtak egyébként reggel, csak hát volt egy kis teendő még, de itt vagyok, dél van, és végre Lunával kijövünk arról a Menhelyről, és zúzunk haza. Hát most jöttünk ki, nyilván most még minden nagyon érdekli, hiszen eddig egy kenelben volt, meg is kellett fürdetni, úgyhogy azzal indítunk majd otthon. Ugye, Luna? Igen. Akkor nem. Egyébként tök ügyesen sétál. Én azt hittem, hogy majd úgymond rángatni. Ugye mondták is nekem, hogy úgy kell, hogy rövid pórázon, és magadhoz kell rántani. Hát azt akkor most fel is szedjük. Első kakiszedésünk. Húzni húz, de nem úgy, hogy az kényelmetlen legyen nekem. És nagyon szépen előre fele halad. Ahogy kell. Mondjuk igazatok van, mellém kéne, ugye? Majd ezt még tanuljuk, majd megyünk sulizni. Marad ott, ül, nagyon ügyes vagy, nagyon ügyes vagy, nagyon szépen forgatod nekem a fejedet, igen. Meg kellett tisztítani a fejét, mert butus volt a Menhelyen, és belehempergett a kakiba. Hát szerintem ezt majd még ki kell találnod, hogy kényelmes ez az ágy neked. Szépségem. Nagyon okos ez a kutya egyébként. Egy órája vagyunk együtt, de körbe ment a lakásba, most tetszik neki a kis ágya, rájött, hogy ez az övé. Ugye? Szépségem. Igen. Hát ez lesz az első napunk együtt, szívem. Ugye ezt tudni kell, hogy egy husky keverék, tehát nem igazi husky, viszont a huskik nem egy ilyen hatalmas nagy nyalakodós, meg puszilgatós, meg szeretgetős kutyák, mármint hogy nem lesz így teljesen oda. Ellenben viszont nem nagyon ugatnak, de mondjuk vonnyítanak. No, közben átjött Gábor barátom, mert természetesen mikor kell fodrászhoz menjek, hanem akkor, amikor jön a kutyus, és most egyelőre még nem akarom magára hagyni, de nagyon ügyes, nagyon okos, nagyon békés, úgyhogy egyelőre én nagyon meg vagyok vele elégedve. Ugye, Luna? Okos vagy, nagyon érdeklődő. Most a Gábort is nézi, nagyon-nagyon fazon vagy. Megáll, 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 megáll. Áll. Jó? Go, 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 go. Okos vagy, nagyon okos vagy. Okos vagy szívem. De itt mellettem sétálunk. Jó? Igen. Okos. Ezt megtanuljuk, hogy mellettem sétál. Értem én, hogy te húzni akarsz, mert ez a dolgod. Egyébként most Gábor barátom segít itt a videózásba. Most tanuljuk a sétát, meg hogy megállunk az úttestnél. És természetesen rögtön kapott itt egy kullancsos bolhanyakörvet is, hogy még véletlenül se legyen baja. Mármint a kullancstól vagy a bolhától, de nagyon ügyes egyelőre. Tehát ahogy itt felkészítettek, hogy milyen szertelen lesz, meg ilyesmi, nagyon ügyes, én nagyon büszke vagyok rá egyébként. Úgyhogy megyünk most fodrászhoz. Első napunk a fodrásznál. Figyelj, fodrászhoz is bejött, a rendszer kapva, hogy ott a helye. mindig itt van, és azért rúgják fel az emberek, Ül. Leül. Okos. Nagyon okos vagy. Marad. Marad. Ül. Nem tekutizni. Csak maradj, ül. Jó? Mindjárt kapsz. Parancsolj. Okos vagy. Már beszólhatnak, hogy szarkajába letettek, de egy menhelyi kutyus ennyit megérdemel, hogy egyszer Burger King-en lennek. No, hát azóta is jól el vagyunk, most a szüleimhez átjöttünk, de itt is a lábamnál pihenget az erkélyen. A házi oldalas azért tetszik, a
kis Lunának, úgyhogy most éppen nem én vagyok a sláger. Hízelegni ilyenkor tud. Luna, okos vagy. Luna, pacsi, pacsi, pacsi. Nem, másik, pacsi, oké, okos, igen. No, közben esti séta, és akkor szerintem ez lesz az utolsó momentum, amiben bejelentkezem. Luna, nagyon szép vagy szívem. Még húz, igen, ezt meg fogjuk tanulni, hogy mellettem sétálunk. De az az igazság, hogy jobb kutyát nem is kívánhatnék. Fegyelmezett. Ha eszek, akkor nem kuncsorog persze, mint minden kutya, de nem az van, hogy rádrabol, vagy ilyesmi. Úgyhogy hát meg vagyok elégedve. Igazából büszke vagyok rá. Tanulni kell még sokat. És a csatorna erről szól, hogy egy menhelyről kiszabadított husky jellegű kutya hogyan szocializálódik, hogy úgy mondjam. Úgyhogy ha érdekel lesz titeket a továbbiakba, iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, és találkozunk egy következő videóban. Ez volt az első napunk, illetve hát nekünk még lesz is. Kaki, jó, akkor még ezt is felszedjük.